Az első feladat megoldása. Ugye itt egy idő múlásával a sebesség változását, illetve mértékét olvashatjuk le. Van egy gyorsuló, egy egyenletes mozgást végző, illetve egy lassuló szakaszunk. Az első esetben 72 km/h-ra gyorsulunk fel 10 másodperc alatt, ott egyenletesen haladunk, majd 20 másodperc alatt lassulunk 0 méter/szekundumra, és akkor most a km/h-t érdemes átváltani méter/szekundumra, 72 km/h az 20 méter/szekundum, ezzel kell számolni. Mekkora utat tesz meg a jármű 130 másodperc alatt. Itt lehetne számolni az S1/A/2 T-négyzet összefüggéssel is, meg S1/V az egyenletes mozgásnál. Egyszerűbb a görbe alatti területet kiszámolni, úgyhogy sebességgel számolunk, 20 méter/szekundum helyett a felét kell vennem csak, tehát 10 méter/szekundumot, mert jól látják, hogy a téglatestet ketté vágja azt a területet. Innen kezdve 10 méter/szekundum, szóval 10 másodperc, hozzáadom a 100 másodperccel 20 méter/szekundumot, és a lassulásnak a felét a 10 méter/szekundumszor 20 másodpercet, ebből megkapom az utat, amit meg kell tenni, méghozzá 130 másodperc alatt. Határozzuk meg a jármű gyorsulását az egyes útszakaszokon. Ugye a kettes útszakasszal nincs baj, nincs gyorsulás, A=0, V=változatlan, 20 méter/szekundum. Az első esetben ΔV/ΔT képletet használunk, a ΔV az 20 méter/szekundum, a időváltozás 10 másodperc, míg a lassulásnál negatív értéket kell számolni, tehát negatív gyorsulás lesz. Innen kezdve 20 másodperc alatt a 20 méter/szekundumos sebességű test 0 méter/szekundummal fog közlekedni. Ennyi a feladat.